Sziasztok, én Gambaja vagyok, és most two-player obizni fogunk Klaudiával. Gyere! Mondtam neki, hogy vigyézünk. És hát megkezdtem, hogy szeretne jönni is jön. Na. Ismételtem megint majd, bocsi a háttérzajok miatt. Nos, hát igazából ez nem úgy két playeres hobbi, hogy csak mi ketten vagyunk itt, de nem baj. Nyomom, mert én nem bízom benne. Tessék. És remélem, hogy ez a srác fogja. Hopp. Ez az. Ezzel már játszottam, azért van nekem egy ilyen kis csillagocskám, amit szerintem mi nem lát az ember. A lényeg, hogy én látom is nagyon valami. Jó. Barátnőmmel is játszottunk már. És kinyitottam 2 darab izét. Hogy hívják? Jellyfish-t. Medúzát. És hát neki az a kedvenc állata, és hogyha mindkettőt odaadom neki, akkor abból lehet keverni valamit, úgyhogy jól tudom. Úgyhogy az tök menő. És az a lényeg, hogy elcseréltük. Jaj, oké, el lehet irányulni. Gyere gyorsan! Gyere gyorsan! Oké, ez az. Siker! Amúgy nekem van egy csomó szint, már mind nekem odáig felett, nem? Ez, bocsi, csak... Ebbe be tudsz jönni? Igen. Mert nekem ez a legfőbb bizony. Régen olyan skinem volt, amikor még nem volt Robuxom. De szép. Ez az. Te is jössz? Nem. Nyugi, majd akkor én is fogom neked ezeket a kis tucakat nyomkodni. És itt van. Juhú! Na, mi van? Ja, leestünk. Szaladj, még végigérhetsz. Yes! És mostantól kell a másiknak nyomni. Nyomogatom én pedig. Zöld. Nyomva kell dalzani, és akkor a másik nem esik le. Tök menő. És ott mi jutottunk el idáig? Azt mondani. Léci! Tarts nekem nyomva! De most miért? Hát meghaltunk. Bejön? Hát remélem. Na, hol vagy? Remélem, hogy nem is jött be. És... Na, megvan. Oké, most. Meggondoltam magam? Jó. Senki nem tartott nyomni. Ez szomorú. Biztos, hogy nem én leszek az, aki itt marad. Léci. Azaz, sikerült! Most a rózsaszín van, hát hogy odáig nem érek el. Azt mondja, hogy itt majd nyomogatni kell, és én nem van. Végig kell érni, nincs mese. Nem fog sikerülni el? Fel kell szállni. Ott kellett volna maradni. És nem kockáztatni. Ne menj tovább. Menj már innen, noob király. Ez az. És... Na meg. Valami. Igen, tessék. Ez nagyon szomorú amúgy.
Senki nem tartott fel nyomva a gombot. Gratulál! Ez az? Jön a barna. Ez az. Arra gyorsan indulj meg. És itt még végig lehet érni. Terem! Zöldet nyomják, jó. Jöjj! Melyik színre kell ráállni? Rózsaszínre. Nem vagyok nagy gyampi gyerek, nem merek végigmenni rajta. Jó, szerencsére nem lehet tartani. Hopp, és így. És ezen most végére. Azt kivittem. Igaz, nem Claudiával, de... Ha jól láttam, ez neki sincsen meg, úgyhogy... Na. Visszamegyek hozzá. Kivágom még vele is kiviszem. Hát Claudiát nem találtam meg, az is lehet, hogy kilépett, és én megpróbálom ezt kivinni. De mondjuk egyedül nem tudom, hogy itt megvenni. Úgy fogom tudni, hogy már valaki előttem megcsinálta, az jó. Jaj, nem már! És ning. És elmentek, és meg kell halnom. Mert muszáj találnom valakit, aki velem jön játszani erre a nyomorult pályára. Na, vajon megtalálom? Erre kérdés. Hát csak itt van még. Vagy lehet, hogy kilépett, hogy mit tudom én. Senki nem nyomja a gombot, mi? Nem nyomták. Ami nem azt szomorú, hogy nyomták, hanem azt, hogy nyomták, és meg úgy is leestem. Hát de nem. Lehet, meg kell hoznom magam. És? Ez az. Lecsolom az egészet. Hát ez szomorú. Bepörgetem a csillagot. Nem már! Folyamatosan leesek, ez gonoszság. Jó, ezt most végig fogom vinni. Most hiszek benne. Csak hinni kell. Na hát ezt még kiviszem egyszer, aztán szerintem ennyi lesz a videó. Mármint Claudiát elvesztettem, egyedül én ebben nem nagyon sokra. Úgyhogy ennyi. Nem lett nyomva a gomb, de nyomva volt. De amikor így előre szaladok, az azért van, mert mindig azt hiszem, hogy nincs nyomva a gomb. Aztán úgy felesleges neki ez amúgy ennyire siessek. Ennek menj ki a legszélére, gyere kis csaj. Ide. És utána már csak pattogni kell, így, és így. Itt is még le tudom csalni, ez jó. Ha, majdnem leestem, de nem tudsz velem kitolni. Hát itt lesz majd a baj, mert... Hát ja. Nyomni kell a zöldek. Hát igazából szerintem még kiköszönök. Ez a videó ennyi lett volna, én Gombolyag voltam, hogyha akartok velem játszani, akkor sendétek be. Sziasztok! What?